Tartós élelmiszereket gyűjt rászorulóknak a Csornai Premontrei Apátság. Adományaikat a templomban átadhatják. Kedves testvéreim, a Szent Beszédben beszéltem a kézzelfogható szeretetnek a fontosságáról. Most még ezen a héten, illetve a jövő hétnek az első napjaiban tart az egész katolikus egyházon belül a tartós élelmiszergyűjtés. Mi is itt várjuk, akár a templomban, akár a hét első pár napjában a kávézónkban azokat a tartós élelmiszer adományokat, amelyeket a rászorulók számára szeretnének felajánlani. Előre is köszönjük szépen a nagy lelkűségüket. És még egy utolsó gondolat, hogy minden szentmisé szokták mondani, hogy egy ünnepség is, ahol összejövünk a közös asztal körül, az oltárasztal körül ünnepelni, hálát adni az Istennek. Mai szentmisében ez közösségünkre különösen is igaz, ugyanis Pál testvérnek ma van a születésnapja, kerek születésnapja. Mindenkinek oda bízom, hogy hanyadik, annyit segítek a kitalálásában, hogy Jézus is ennyi idős korában lépett fel, ekkor kezdte meg nyilvános tevékenységét, úgyhogy Isten éltesse sokáig Pál testvért, őrizze meg a közösségünkben és a premontrei hivatásban. Még legalább kétszer, vagy akár háromszor ennyi ideig is. És most a szentmise végén pedig fogadjuk Isten áldását. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A szentmise véget ér, mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála.